Az 53. Zsoltár, Dávidé. Mondta az esztelen az ő szívében, nincs Isten. Megromlottak és utálatosságokat műveltek, nincs, aki jót cselekednék. Isten letekintett a mennyből az emberek fiaira, hogy lássa, van-e értelmes, vagy Istent kereső. Mind elhajlottak, mind együtt megromlottak, nincs, aki jót tenne, nincs egyetlen egy sem. Nem, de valamennyien tudják, akik gonoszságot cselekszenek, akik fölfalják a népemet, mint egy falat kenyeret. Istent nem hívták segítségül, ott rettentek meg félelemmel, és nem volt félelem. Mert Isten szétszórta azoknak csontjait, akik téged szorongattak, megszégyenültek, mert Isten elvetette őket. Ki ad majd a Sionról szabadulást Izraelnek? Amikor majd Isten megfordítja népének fogságát, újjongani fog Jákob, és örvendezni Izrael. Az 54. Zsoltár, Dávidé. Miután a cifiták elmentek Saulhoz, és mondták neki, Dávid nálunk rejtőzik. Isten, a te nevedben szabadíts meg engem, és a te erődben ítélj meg engem. Isten, hallgass meg imádságomat, vedd füleidbe az én számigéjét. Mert a gőgösök fölkeltek ellenem, és az erősek keresték a lelkemet, és nem állították Istent a szemük elé. De íme Isten megsegít engem, és az Úr elfogadja az én lelkemet. Fordítsd vissza a bajokat ellenségeimre, és igazságodban szóld szét őket. Szívesen áldozok neked, hálát adok a nevednek, Uram, mert jó. Mert minden szorongatásból kiragadott engem, és a szemem lenézett ellenségeimre. Az 55. Zsoltár, Dávidé. Vedd füleidbe Isten imádságomat, és ne rejtőzz el könyörgésem elől, figyelj rám, és hallgass meg engem. Kizökkentem elmélkedésemből, és megzavarodtam az ellenség hangjától és a bűnös szorongatása miatt. Mert rám görgették a gonoszságot, és haragban bántásomra voltak. A szívem gyötrődik a bensőmben, és halálfélelem szakadt rám. Félelem és reszketés fogott el, és elborított a rettegés. És mondtam, ki ad nekem szárnyakat, mint a galambé, hogy elröpüljek és megnyugodjam? Íme, elfutok messzire, és kimmaradok a pusztában. És várom őt, aki megszabadít engem e viharoktól és a szélvésztől. Szórd szét őket, Uram, osszad meg nyelvüket, mert erőszakot és viszálykodást láttam a városban. Nappal és éjjel körüljárnak a falakon, gonoszság és vesződtség és cselszövés a közepében, és nem fogy el tereiről a csalás és az álnokság. Mert ha az ellenségem mondott volna rám átkot, ugyancsak elviselném. És ha az kerekedett volna fölém, aki gyűlölt, talán elrejtőztem volna tőle. Te pedig, velem kortárs ember, barátom és ismerősöm, aki együtt ettünk édes étkeket, Isten házába ünnepelni együtt jártunk. Jöjjön rájuk a halál, és elevenen szálljanak le az alvilágba, mert aljasság lakik az ő házaikban, a szívüknek bensejében. Én azonban Istenhez kiáltok, és az Úr megszabadít engem. Este is, reggel és délben elmélkedem és sóhajtozom, és meghallja az én hangomat. Megváltja békességben az én lelkemet azoktól, akik reám támadnak, mert sok dologban vannak ellenem.
meghallgat Isten, és meg fogja alázni őket, ő, aki a századok előtt van. Mert számukra nincs megváltozás, és nem félték az Istent. Kinyújtotta a kezét a társakra, meggyalázta a saját szövetségét. Lágyabb a vajnál az ő szája, a szíve azonban harc. Beszédei simábbak az olajnál, de kivont kardok. Besd az Úrra gondodat, és ő majd táplál téged, nem hagyja örökre megingatni az igazat. Te pedig, Isten, levezeted őket a pusztulás kutyába. A véreskezű és álnok férfiak nem érik meg napjaiknak felét, én pedig te benned remélek, Uram. Az 56. zsoltár, Dávidé, amikor a filiszteusok fogva tartották őt Gátban. Könyörülj rajtam, Isten, mert megtiport engem az ember, egész nap támadva elnyomott engem. Megtiportak engem ellenségeim egész nap, mert sokan harcolnak ellenem, magasságbeli. Bármely napon félni fogok, én te benned remélek. Istenben, kinek dicsérem beszédét, Istenben reméltem, nem fogok félni, mit tehet velem a test. Egész nap megzavarják ügyemet, minden gondolatuk ellenem van ártalomra. Viszályt támasztottak, csapdákat állítottak, és a sarkam után leselkedtek. Ahogyan keresték a lelkemet, úgy fizess meg nekik a gonoszságért. Haraggal terítsd le a népeket, Isten! Bujdosásaimat te megszámláltad. Gyűjtsd könnyeimet a tömlődbe, nem de te tudod azoknak számát. Akkor majd hátráljanak meg ellenségeim, amely napon segítségül hívlak téged, íme megtudtam, hogy Istenem vagy. Istenben, kinek dicsérem beszédét, az Úrban, kinek dicsérem beszédét, Istenben reméltem, nem fogok félni. Mit tehet velem az ember? Viselem, Isten, a neked tett fogadalmakat. Megadom neked a dicséreteket, mert kiragadtad lelkemet a halálból, és lábaimat az elesésből, hogy Isten színe előtt járjak az élők világosságában. A 11. fejezet. A hamis mérlek utálat az Úrnál, és az egyenlő súlyok az ő akarata. Ha jön a gőg, vele jön a gyalázkodás is. Az alázatosaknál azonban bölcsesség van. Az igazakat vezeti az ő egyszerűségük, és a gonoszokat elpusztítja az ő gyalázkodásuk. Nem használ majd semmit a gazdagság a megtorlás napján, az igazságosság meg fog szabadítani a haláltól. Az egyszerűnek igazságossága vezérli az ő útját, és a maga gonoszságában megy tönkre a gonosz. Az igazak igazságossága meg fogja szabadítani őket, és a gonoszokat a saját leselkedésük fogja meg. Miután a gonosz ember meghalt, nincs többé remény, és a gazdagság várakozása elvész. Az igaz megszabadult a szorongatásból, és a gonoszat adják oda helyette. A színlelő szájjal szedi rá a barátját, az igazak pedig megszabadulnak a tudással. Az igazak javainak újjongani fog a város, és dicséret lesz a gonoszok pusztulása miatt. Az igazak áldása fölmagasztalja a várost, és a gonoszok szája fölforgatja azt. Aki lenézi a barátját, tudatlan a szíve, az okos férfi pedig hallgatni fog.
Aki sugdolózva jár, fölfedi a titkokat, aki pedig hűséges lelkű, elrejti a rábízott dolgokat. Ahol nincsenek rendelkezések, tönkre megy a nép, de boldogul, ahol sok jó tanács van. Bajba kerül, aki kezességet vállal idegenért, aki pedig gyűlöli a kezeseket, biztonságban lesz. A csinos asszony dicsőséget fog találni, és az erős férfiaknak gazdagsága lesz. Jót tesz a tulajdon lelkének az irgalmas szívű férfi, aki pedig kegyetlen, a tulajdon húsát gyötri. A gonosz csalfa művet alkot, aki pedig igazságosságot vet, annak a jutalma hűséges. Az igazságosságban erős életet készít elő, a gonoszságok követője pedig halált. Utálatos az Úrnak a gonosz szív, akarata azokban, akik egyszerűségben járnak. Kéz a kézben nem marad büntetlen a rossz, az igazi vadéka azonban megszabadul. Aranykarika a disznó orrában a szép és ostoba asszony. Az igazak vágya minden jó, a gonoszok vágyakozása haragvó düh. Vannak, akik osztogatják a sajátjukat és gazdagabbá válnak.